Hello, hello, üdvözlet mindenkinek! Hello, hello. Itt vagyunk újra, ahogy megígértük, a brutális Minecraftezés, és szakad róla már most a víz, úgyhogy indítunk egy klímát. Ez most hangos lesz. Valakinek van baszós Nem gyomor. hallatszik bele, de király. Na, szóval, sziasztok srácok, üdv mindenkinek. Hello! A tegnapi vodot még nem raktam ki, mert geci lusta voltam hozzá, őszintén bevallom nektek. Ez van. Ma kirakom, ígérem. Szerintem ezzel majd együtt, de azt még nem, ebben még nem, ezt nem ígérem meg, hogy a mai is ki fog menni. Mi a helyzet, Laci? Hogy vagy? Készen állsz most egy kicsit hosszabb streamecskére? Már szét az ideg, meg az izgalom. Hát igen, ilyen ez. Hát kell az. Basszon meg az ideg. Másképp nem lehet De tartalomgyártó. van sült cápánk legalább. Ja, megkidobta tegnap a húst? Hm? How could you? You ate Steve. Igen. Rendes halat nem lehet megsütni, de cápahúst igen. Meg a kelpet is. Na helyes. Ma egy kicsit ilyen kis chillesebb dolog lesz. Most a zenét is próbáltam úgy kiválasztani, legalábbis a playlistet. Ha van itt most bőven. Igazából én azt mondom, hogy vágjunk bele. Méne. Game. Miért nincs kamera? Itt vagyok, hello. Szóval, Game. Hosted Word. És akkor basszassuk, én azt mondom. Mai cél az nincs, már a cél nincs. Igazából haladni. Az ott nem tudom mi volt, de biztos. Van 50 FPS-em. Hell yeah. Meg fog fulladni. Laci, adj vizet. Most sütöm. Tessék, mindegy. Bazd meg! Mi van? Egyettem. Ezt miért raktak? Igazából Batman's meghazudtoló módszeren átesett a palánkon, de mindegy. Nincs hangja a játéknak, miért nem szól senki? Például azért, mert senki nincs még a streamen. Na Ezt mindegy. akartam mondani. Na mindegy. Belopod a víztisztítót. Hagy Meg kapsz fókény egy nincs. másikat. Várjál, mi ez? Nem belagott a szembe. Miért nem? Nem kaptál magadnak. Miért nem? Bazd meg, mindegy amúgy. Ez egy csodálatos crafting, ez még mindig haláli. Water. Water Purifier. Scrap Cauldron. Honnan a pöcsönből szopja Cauldron? Tehát nekem annyi vasam nincsen. Na jó, akkor craftolok circuit boardot. 4 refine scrap. Ja, hogy ahhoz csak scrap kell. Akkor kell 2 Cauldron. Hé? Egy, Ez biofuel. 2, Catch. és akkor mi kell még ehhez? String, cobweb, meg scrap. Scrap az... Bassza meg egy még kell. Laci! Nem tudok most adni neked. Hát ebben nem volt scrap. Cserében most már van. Mennyi nem cápali? Steve. Metal órokat, azokat viszont kiégetem. Királyban benne hagyta. Ennek a felét craftoljuk át. Kérdeztétek, hogy miért nem akkor úgy vettem ki. Mert én megtehetem. Remélem áthallatszott. Nem hallatszott, tehát. Jó. Kocod hangosan lettem magamat, hogy basszad meg a kurva anyád.
Laci, te kówebet hogy a pöcsönbe elkraftoltál? Csillagformában. Tudod, Patrik. Úgy. Szerintem baszni fogja ezért. Hát arra. Ne, megjen basz meg! Jó, arra nincs elég stringem egyelőre, úgyhogy ezt elnapoljuk. Anyád, hogy megfoglak és ki foglak nyírni bazd meg egyszer. Már egyszer megtörtént, de... Dick, van egy purified water-om. Laci, kiveszed a vized? Nigga! Szia Tápvet ki már! engem a vízból! 1000 éve. Mi újság? Hogy vagy? Mi a helyzet? Régen láttalak itt a Chiti chaten. Laci meghalt. Nem mondod, bazd meg, szanyadjára már, geci! Bazd meg. Kinéztem a chatre. Jó, hogy így Meg fog elkaptol. fulladni. Megfullad. Laci, kivennéd Igen, azt a geci- telibe basszott betyár kurva vizet? Kurva kibaszott üveg nincsen nálam ahhoz, hogy kivegyem, bazd meg. Hogy is kezdtem ezt a streamet? Nyugis lesz, jó lesz. Faszom lesz. Menj már, kurva anyádba! Laci, itt van a vized. Berakom egy zébe. Vegyen, bazd meg, nem a víz az érdekes most. Eljöttem, geci, kárpát szeretni. Majdnem vettem ki. Menj a kurva anya, basszam telibe fejed. Jó, tudom, hogy kraftolok egy kibaszott vizét. Hogy kezd megint kraftolni egy ilyen raftot, mert az előbb eltört alattam. Eltört alattad. Fájn. Igen. Hallod, ott egy nézd a streamet, ott nekem van ilyen felkiáltójel. Azért, mert tele van az a szar. Mi? Ja. Mint a világban. Hát geci, nem értettem, mi a fasz van. Kaptam scrappet. Mindig elfelejtem, mi kell az a rohadt water purifierhez. Coweb string, az van. Scrap kell már csak. 2. Hány Most scrap azt téged nem kifele. van? Téged nem kifele. Leszarom! Kraftolok magamnak raftet, bazd meg, mert muszáj. Ez az legalább kaja van, bazd meg, legalább kaja. Lucia már. X Mark, X O. Nulla. Geci. Meg fogok fulladni. Esetne az a geci eső, hogy a kurva quadronunkat feltöltse. Még van kiég ez a szar? Ége, jó. Annyira már hogy úgy be van bagolva. Hagytál még scrappet, vagy elhasználtál? Hogy basszalak meg. Szerezzél. Hát de honnan bazd meg? Mit tudom én? Megoldott te? Ja, bocs. Eddig is megoldtuk. Így van. Hogy utazik? Na mit akarsz, bazd meg? Kész a refined scrapped. Ja, most tedd el. Ha ennyire kellett neked, mi? Basszom a az szemádat. kellett, bazd meg, hogy nekem csinálsz a post. Ahhoz tényleg kellett. Legyen már kész ez a geci víze, fog fulladni. Nem raktam alá planket. Hát GG srácok. És bemutattam a világ nagyobb balfaszát. Na, én tényleg meg fog fulladni. Na. Világ legnagyobb balfasza. Na, végre van scrappem.
Nem én vagyok az, aki a vízen kívül megfullad. Amúgy csinálok még egy water izét. Aha, várjál. Nem csak még egy volt. GG. GG srácok. Na most hozok elég kárpát. Ne. Átment a backroomsba izén. A sült cápám. Jaj! Geci, az egy jumpscare volt. Átment a backroomsba a sült cápám. De szor lehet. Oldom bokálok. Fog be a pofád. Fú, a pofád. Kurva szállt. Na, kristály. Na most már 2 water purifierünk van. Kapodom kell. Nem kapodom kell. Gecit. Biofuel. Mennyi kell hozzá? Kell rob meg thatch. Biofuel, battery. Crap. Crap kell hozzá meg. Crap. Most szereztem, battery, jó. Hoppá, ez mi a faszom? Big gaz. Amúgy el kéne kezdeni minden részét ennek a szarnak bevasazni. Mert itt még van egy, ami nincs. Ja, csak azért jelentettem oda, itt ez sincsen alattunk se, mert ezen rajtam a barrel, azt meg nem akarom átmozgatni, mert baszott sok cucca. Mi ennek a neve? Foundation. Armor. És én ezt már nem látom. Hello! Miért te nyáli? Tényleg? Egy pillanat türelmet. Na, itt vagyunk. Bocsánat, volt egy kis... Hogy fogalmazzak szépen? Keci, majd megbaszott cápa. Jó, ready amúgy a víz. Pillanat is jövök. Oksi. What the fuck? Miért nem tudom elvenni a vizet? De nem szerver van, hanem... Nem tudom elvenni a vizet, mi a fasz? Chat! Miért nem tudom elvenni a vizet? Nem tudom.
Ezt teszek alá planket, vagy mi van? Nem tudok interaktolni ezzel a um, water purifier-rel. Hát mindegy, akkor csinálok még egyet igazából, tehát ennyi. Jó, ez fura volt. Jó, jó, jó. Laci, van ötleted, hogy miért nem tudom, te le tudod venni a vizet arról a szarról? Azt nem tudod levenni, mert overlapping-el. De kapja be a faszomat, hogy overlapping-el. Míg az egy datapack, nem várhatod el, hogy názakon működjön. Öm, nem jut eszembe annak a szarnak a neve, amit craftolni akarok. Spear, tényleg. Ja, csak nem vas kell hozzá, hanem kő. Vasból nem tudom megcsinálni. Akkor mindegy. Persze lögdösődjél, bazd meg. Hát én csak elbaszt az egyik motornék, vagy a vízcsinálónkat. Hát bazd meg, üst ki meg rakd vissza, hát. Felállod? Oh. Nem tudom kiszedni. Vagy hammerrel ki tudom szedni. Elveszi mind a két szemület. Én behalok ezen az emberem. Shift-lök itt a barom. Még egyszer. Az crazy. Van most már üvegünk. Jó. Hogy a pöcsönbe szedted ki? Egy meg egyet kettő. Úgy. Oksi. Na én csak mit napoltam? Akkumulátor, bazonják fog dögni. Jaj. Amúgy egy kicsit bővíteni kéne ezt a szart, mert nem férünk el. Ha. Mi tart Tudsz vissza? kapni. Mi tart vissza, mi? Igen. Plank, string, log. Menj már az utamból. Mindig elfelejtem, hogy kell ezt a szart craftolni. Na, Islandrodat csinálják, vagy receiver-t. Rádiót vagy radart csinálják. Hát melyikkel érünk el többet? Tudja a faszom, azért kérdem. Ja, az király. Vagy még van egy újrahasznosító is, de annak nem látom értelmét. Hát akkor ahogy érzed. Annyira jó, hogy ezeket a szarokat bazd meg. Állandóan úgy kell craftolni, hogy vissza kell rakosgatni a hammert. Ja, én is szeretem, nagyon szexi. Tök király, így jól esik a testemnek ezt csinálni.
basically bejött, és eltűnt mindenki. Bassza meg! Craftoltam 3 foundation-t. Csinálom. Hogy rakjam le a foundation-öket, itt egészítsem ki? Aha. Mondtam, rosszul nem járok le. Bazd meg. Na, ezt nem tudom, mit csinál. Kéne foundation védőgeci. Mit tart vissza? Hát azt, hogy nem tudom a craftingot, mert nem találom. Foundation armor. De nem találom. 4 metal, Ja, most már látom. 2 nail, 2 rope. Metal, és a rope-ot azt hogy kell craftolni? Ahhoz kell a kelt. Yeah. Kelt összekapcsolod a touch-sel. Meg fog fulladni. De miért fulladás mondasz, bazd meg? Hát nem megfulladsz, meg kiszárad. Tudod, hogy eszed nem fullad meg, bazd meg az észtől. Ezt jó meg azt mondtam. Az dupla végú volt. Ó, geci. Jó, akkor... és hát a rope-hoz nem is kell, tesó. Ja de, mert kell, mert a touch-et gondolom. Abból kell adja. Na most meg annak a craftingját nem látom. És az nincs benne. Teshez kell. Nincs benne az extended izébe. Fuck. De ez benne van. A touch. Aha. Kell hozzá 7 darab kelp, meg 1 darab fonál. Ja, hogy kell fonál. De nem látom, bazd meg. De... Nézd a streamet. Beírom, hogy tett, és ennyit látok. De miért nem ott keresed? Nem tudod keresni. Hát itt se látom. Görges vagy egy picit? Mert TH-ban van, te idióta. Hard csöhö. Bazd meg. Emelt angol. Shut your bitches, man. Ne igyál már ilyen hangosan. Fogd már be. Isztilla. Adjál vizet, adjál vizet, adjál vizet, adjál vizet, adjál vizet, adjál Most vizet. pörkölöm. Geci passzika minden. Akkor iszom a tengervizet.
Nail meg vas. Vas. Nincs nailünk. Mire De van használ? nálam 3. Azt dugd ide. Kösz. Wheat. Ez mire jó? Az G. Az baj, mert meg fog halni. Hallod, erre ráraktam egy armort és eltűnt a backroomsba. Ja, volt már ilyen. Csinálod kenyeret. Ugye behoztad a... Jó, szerintem eljött a pillanat, hogy csinálok még egy barrelt. Miért ilyen drága a barrel? Ó, he. Mondjad. Jó étvágyat. Barrelt kéne craftolni, mert nincs helyünk. Mi van vele? Üssem ki? Vagy mit szeretne? Jó, várja. Neked csak azt akarom, nyedd meg a kenyeret, bazd meg. Hát bazd meg. És ezt honnan szüljem meg neked? Nem voltál pantomimes, bazd meg. Nem. Valóban nem. Még én se. Mit kéne kapni? Barrel-t kéne kapni. Barrelt. Duber roll. Végre! Nem hammer, te buzi. Barrel. Majd megkaptad a hammer. Kapjad elő az összes süvegedet, haver. Süvegemet. Süvegedet. Mielőtt most süvegemet mindjárt, az meg be. Most jöttem rá, hogy nem volt betöltve, vagy nem volt újra töltve az én. A chatem, úgyhogy lehet, hogy most kurva sok embert leignoráltam. Nem, én néztem azért. Geci. Beleesett a vízbe a doboz. Kraftoltam egyet. Basz meg, most craftoltam 2 üveget. Itt még itt van, hogy fürdik vagy víz. Máté, még van 2 víz a izébe. Tudom. A hátsó hordóba, de tettem bele 2 vizet a hátsó hordóba. Tiszta vizet. Falatolott jöttál. Ja, király. Elhalad, azt nem is vesz belőle. Hát, Nem, mert van, de csak itt
most fel akartam tölteni a nekem is. tárakat. Olyan rendetlenség van az inventorimban, öcsém, hogy ez hihetetlen. Na, lepakolok. Ami nem kell, az ez. Bár de a plank az kell. Cserébe. Ide tegyünk már be mindent, ami craftolásokhoz kellhet. Scrappet, meg innen szart. Nálam van, hogy több találásokhoz kellett. De ne legyen már nálad, mert akkor elkezdek craftolni olyan dolgokat, amik egyébként vannak. Már itt ragadtam. Az gatya. Ja, nem lófasz. Nem tudjuk. Ja, ebből 3 kell, ja. Pedig is miért nem nézünk, figyelok én. Rendet raktam a ládába. Nice. Laci, te most mit csinálsz? Biztos? Hello, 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 mi újság? Oda itt van ebbe is a víz, bazd meg. És most nem tudom mivel kivenni.
akkor megiszem. Akkor most nem csinálunk. Viszont kéne még egy water cauldron. Úgyhogy van helyünk hozzá. Meg én azt is megcsinálnám most, hogyha majd visszajön Laci. Nem tudom, hova tűnt, hogy ezeket a water purifierokat ide hátra lerakni. Hogy itt elől elférjünk. Tulajdonképpen. Ez meg nem tudom miért nem jelzett, hogy teli van. Ez ide kell. Ez ide. Ez ide. Nice. Meg mondjuk most ez úgyis megtartja, nyilván nem arról van szó, csak... Értitek? Még ezeket a szar purified watereket, ezeket megiszom. De csak azért, hogy ebbe is tudjak tenni vizet. Meg ebbe is, az király. Csak most nem mozdulhatok meg, mert felveszem Lacinak a cuccait, bár amúgy lehet azt fogom csinálni. Abba végül tettem, nem tettem. Abba ezt beleteszem. És nem tudom miért van plusz egy water-ös izém. Ezeket felveszem mielőtt diszpannolnak. Csak megbasz közben a cápa. És lerakom ezeket a cuccokat szerintem. Ide alulra. A metálórakat például egyébként kisütöm. Scrappeket oda felbasszuk. Cooked shark, de jól megy a csávónak. Yeah. Ezek ide nem fognak beférni, vagyis beférnek, csak így csúnyán. A rópot ide. Ott az oda még, hát ami nem fér be. Azt tudom még megcsinálni ezt ide. Ezt meg... Ide. Így, és akkor ez ide befér. De gyűlölöm, hogy a csávó az bazd meg nem tud normálisan pakolni. Ezt a viszonylag az meg áldartalattam. Kell ez. Ja, mind a kettő kell, jó? Na végre. Az kemény a heavy szorn. Hát
Hát akkor Laci készül, hogy bárhol baszhatja. De arra tegyél armort. Nem, az ilyen csalinak tettem le. Ja. Az gyors volt. Minden craftingos cuccot kivettél. Nem, csak párat. Párat, tesó, nincsen se scrap. Pedig abból is volt kurva sok. Ja, de most kraftolok vele. Használok mindent. Geci. Nézd, itt kraftoltam már? És az mi? Island Seeker. Radar. Nem Island Seeker? Island radar. Island radar. Bro, Seekeri az Islandot. Kinda Trash Do írt. Arra válaszoltam már? Megy hát. Nem. Jó, köszi. Megy hát a chill. Most kicsit hosszabbra tervezzük, mint tegnap, mert a tegnapi az rohadt rövid volt. Ez kb. Egy óra volt. Úgyhogy most egy kicsit hosszabban tervezzük. Úgyhogy ja, most kicsit chillezünk itt kint a tengerem. Aztán ja. Csak nálam a preview laggol, vagy nálad is laggol, Laci, az sima stream. Megvan a feje. Nem legvan. Akkor jó. Ez felmizú kinda trash do. Most tényleg azt mondod, hogy trashek vagyunk egyébként? Mert akkor összetöröd a lelkem. Amúgy a barrelt azt nem lehet könnyebben lecraftolni? Találtál valamilyen opciót arra, hogy könnyebben lekraftold? Hát vagy craftolok ládákat, bazd meg. Amúgy geci. Most nem azért, de most nem kötelező izé. Nem lehet kraftolni ládákat. Nem lehet kraftolni. Nem lehet craftolni ládát? Nem. Na bazd meg. És most megint heavy storm, hát bazd meg. Igen. Igen. Ó, bazd meg. Ne, leraktam az összes plankra. Jó idő van, nem Laci? Jó idő van. Jó. Megvan a circuit boardnak van még egy battery. Milyen aranyos, most nézd meg. Köszönjük szépen. Aha, köszönjük szépen. Még nem tudom miért, hogy az elmúlt egy hónapos kihagyás miatt, vagy... bazd meg. Kint jó idő van, nagyon jó idő van kint, hogy lerakod a bőjt, de tényleg jó idő van kint. Jó idő? Hát itt orkán erejű szél van, tesó. Mi itt éli orkán? De be orkán van, tesó. De nem a játékban, hanem kint. Hát kint is, Debrecenben orkán van. Meg fasz. Hát, szarok vagytok. Köszi, köszi. De tényleg, Igen. kiteszem, tudom én, a serpenyőt a földre, a betonra, ráteszem a tojás, azt megsül magától. Jó van, akkor nálatok van ilyen izé Miami. Hát jöhetne már ide elsőbe, az meg amúgy. De tegnap nem volt elég? Tegnap nem volt semmi, bazd meg.
Nálatok nem volt semmi? Semmi nem volt. Itt szakadt az esőbe, az mintha dézsából öntötték volna. Nálunk kikerült be az meg, semmit utálja az. Meghiszem. Mondom már. How could you? Sorry gang, szomjas voltam. Vagy éhes voltam. Geci, oda meg nem raktam vizet. Na, amúgy... el kéne kezdeni építeni egy pofásabb bázist, Laci. Nem tudom nálad mennyi scrap van. Most megint bazd meg nálad van az összes a te kibaszott inventoridba. 9, 4 nail, 3 rope. Állj már meg, mert nem látom. Állj már meg! Aha. Étem. Hát jó van. Szop ki, Laci. Mark repellent! Miket nem találok? Jó, ja, ez kell még ez. És erről minden megvan a rádióhoz, megvan minden rádióhoz. Aha. De akkor ehhez már építsük már meg a bázis, mielőtt lerakod. Na jó, Húzzunk. én elmegyek, mindjárt behozom a kajámat. Jó. Addig kapci. Addig. De pakold le a scrap. Kösz. Láttam Debrecen főtér. Az biztos. Itt mindent vitt, bazd meg, amit látott. Tegnap jöttem hazafele. Ezt úgy baszta a szél a fákat a szomszéd utcába, bazd meg. Nagyon patika volt. Ezt senki is jöttél haza. De úgy amúgy, hogy... nem tudom hol, mert azt csak csoportban láttam. De az egyik az egyik fát, azt úgy kicsavarta, rábaszta vagy 3 parkoló autóra. Tehát itt olyan volt, hogy világvége, cunami, minden volt. Ezt most még nyomom a klímát amúgy még. Tehát azért nem kérdez. Na, Solid Wooden Wall. Ez is plankkelnél kell. Jó van. Először teszek... Én tennék még egy sort, nem tudom, hogy vagytok vele. De én ezt még kiegészíteném, ezt a sort. Hogy akkor itt legyen egy ilyen 2x3-as cucc. Csak akkor ahhoz kell még 1, 2, 3, 4 armor. Viszont az armor, az kibaszott drága. 2 rope, 4 vas, mi volt még? Pazd meg, elfelejtettem. Meg 2 nail, 2 rope, 4 vas. Hát nailünk gecire nincs. Most se lett több, csak egy fokkal több. De igazából ezeket így kivehetjük. Ide most. Full review, Cuba Libre. Baszott finom íze van ennek a piának. Minek? Bocsánat, kaptam anyától alkoholos piát. Alkoholista. Na! Na! Pont elmondod, bazd meg. Nem tudom, ki blackoutod a szedésnek, nem? Laci, Volt nem, az almalé. így van. Nem kell mindenkinek mindent tudni.
csak a publikus infók ez. Ja. Kösz. Na. Akkor 2... Hol van? Én most De Mass az Blank Craftingba leszek. király amúgy. De mi? Erről folyton eltűnik az armor. Akkor szedd le. Szedd szét a izét. Magát a foundation-t. Az hammerrel kell? Aha. Sífjuk. Hol a hammer? Nincs több hammer. Hol vannak a hammerök? Gang, nálad van hammer? Itt van bazd meg bent az ládába. Hol? Jobb társi sorok. Ja, bazd meg. Bakcsi. Ha. De nem kaptam vissza az armort, amit elvileg rálaktam. Tedd már le. Elnézek, visszanézek, jó, most már rajtam marad az armor legalább. Van-e itt még foundation? Nincsen foundation. Az király. Nézd bele mennyi foundationünk van most már. Nice, tetszik. Akkor... Azt oda. Azt oda. Ezeket a foundation-eket most visszateszem. Nail kerestetik. Lehet craftolni. Jó. Scrap az most nem kell. Ez most maradhat nálam, ez nem kell. Lehet nailt craftolni? Azt mondod? Jó, akkor azt mindjárt Két nézzük. scrap meg egy hammer. Meg kéne nekem most még egy rope. Meg vas. Meg nail. Az úgy nem ez igazi. Mit akarsz craftolni még? Nekem kéne még 2 armor. Máté. Várjál. Az nem lesz meg. És jön a cápa. Azt hittem vagány leszek, de nem. De tesó, mondom, még kell armor. Még nem tettem le a cigány. Tudom, csak hogy ne tedd le, mert még kell armor. Egyrészt, másrészt meg... Én akarok építeni. Ennyi Úgy hasznom látom. legyen, mert te úgyis a technikásabb részét csinálod mindegyik izész modnak. Akkor ennyi örömöm legyen az életben, hogy legalább én építek. Há! Mi van? A seggem nem eladó. Ja, csicska cápa. Kutyacápa. Kutya Joy. Majd mindig toltett négyet. Akkor craftolsz nekem armort. Erre berakok mindent, ami most nálam van. Beraksz mindent. Berakok neked mindent, Laci. Bármikor. És egy néző. Ez is te vagy. Jó. Szopásom.
Jaj. Megcsinálod az armorokat, vagy most azzal foglalkozol? Most azt várom. Ja, jó. Azok a vasak, azok kellene. Addig a falakat ide tudod adni? Vagy azt beraktad a... Benne van. Kösz. Meg akarom nézni, hogy ez így hogy működik. Ezt miért így rakja? Ja, mert hogy ez ilyen félplatform széles. Aha, I see. Jó, amúgy ez király. De ha meg basztod a légkondidat. Hát tudod, akinek telik, annak telik. Nekem is van légkondim, csak az melegít mindig. Az nem, Például, hogyha síret kapcsolok be. az nem szerencsés. Nálam nem, tényleg igen. Most télen én is elkezdtem már fűtésre használni, amúgy baszott jó. Nem tudom, mint télen. Nekem télen nem most volt fűtés a szobában, csak a gépet fűtöttem. Azzal én is tudok. Sőt, én határozottan. Én arra gondoltam, hogy csak melegít a izé légkondim. Hát igen. Én a gépemre gondoltam légkondi alatt. Ja. Hozd meg! Jaj! Ó, bazd meg, megint ugye meg. Szomjan pustulok. Akkor csinálni is inkább. Nem megy most víz. Kösz, Laci, köszi. Balfasz. És nyilván egészség. Köszönöm. Nice. És akkor a falakat, azokat gondolom nem bassza, csak a platformokat. Na, Akkor azt nézem meg, hogy akkor ez így. Mert én ezt így képzeltem el amúgy. nincs-e? Jó, és a fal az mennyire drága? Ez egy jó kérdés. Nem tudom, hogy drága volt valamennyire. de Meg nem egyébként azon gondolkoztam, hogy akkor ide megteszünk egy lépcsőt. Kösz a boostot. Ide megteszünk egy Én lépcsőt. És akkor lesz egy plafon. És akkor lesz egy második emelet ennek az egésznek. volt. Hát muszáj lesz. Hát nyilván meg kicsi. Mindegy. Ide már nem fogom tenni izét. Viszont a receivert egy ideálisan kell. Jaj, de jó. Ez hiányzott az életemben. Jó, de ezt azért úgy ragd le, hogy várjál, megnézem, hogy van a star. Log, plank, nail. Akkor a nailt azt hogy kell? Várjál, azt megnézem. Két scrap hammer. Nice. Ez mondjuk király, hogy ez 3-at craftol, mert akkor 2 scrapünket megspóroltam.
nail megvan, akkor plank kell meg log. Laci, planket adsz? Léci. Kösz. Na, van egy olyan probléma, hogy a nearest small island az 1435 blokkra van. Van egy olyan probléma, hogy nem bírom lerakni a lépcsőt. Hogyan tudnánk menni? Szedd már ki ezt a falat, nem bírom kiszedni. Te se bírod? Hű, geci. Na végre. Ne tedd le, ne tedd le, ne tedd le, ne tedd le, ne tedd le. Mekkora ez a lépcső, hogy nem bírom lerakni? Mekkora ez a fal, bazd meg! A kezedben nagyon aranyos. Chat, valaki tudja miért nem bírom lerakni ezt? Jaj, tudom miért. Ezt nem mondja el Lacinak senki, jó? Ez nem történt meg. Mit csináltál? Semmit. Nem csináltam semmit. De jó csend van végre. Itt nem tudunk amúgy aludni? Vagy itt milyen drága a bed? Tudok aludni. Nincs bed. Nem látok ágyat, tesó. Akkor ez mégis kell. Be is várjunk. Ahhoz egy elég. Kell 2 log. Ez is. És akkor... így. Jó kicsi. De tos hiszed. Visszateszed a falat? Ide. Nem tudom, visszatenni. Add már ide. Mi a pöcs? Ez így WhatsApp. Az baszó. Ezt nem tudom így forgatni. Balklikkel tudod forgatni. Balklikkel. Aha. Nem igen. Akkor talán F. No. Már azt akarom megnézni. Le kéne craftolni még egy
Hát vagy... Hát vagy 2 falat. Én azt Solid. hiszem, hogy hiapaszomban lehet mozogni. Hát ezt a Solid Wooden volt, az nem tudom mi a pöcsömet kezdjünk. Az egy jó helyen lesz. Hogy lebeg ott az a fal, geci? Nem tudom felvenni. Nem bírod felvenni? Nem. Nem, az a baj az meg, hogy nem tudom, hogy hogyan kell eljutni arra a kis szaros szigetre. Kösz. Bocs. Már. Na jó, hát nekem még craftalnom kell falakat. Amihez plank és nail kell. Nail az, ugye plank az éppen van, de... várjál most nailből is. Nail is van. Hát Laci lepakolt. De progresszelnék, bazdeg is 1240 blokkra van bazdeg a következő cucc. Na plank az viszont nincs elég, basszam ki. Use the carpentry table for quick, easy crafting. Ez egy carpentry table. Még ezt nem tudom mi a pöcser craftoltam le, bazd meg. És akkor a wooden platform, az meg a tető. Ez kell egy pillár, meg egy ma ugye a wooden platform. Ja, és mire jó a carpentry kit? Szép volt. Élvezhető, hogy tudom, hogy mit kell csinálni. Ugye milyen szar, mikor nem ismersz egy modpacket? Nem azt, hogy nem ismerem, nincsen semmilyen guideline, hogy mi a faszomat csináljak. Hát szerintem azért, mert egy ilyen average, hogy hívják, knowledge kéne hozzá. Nem a raftos knowledge van Ne, baj, azt mert most adj nekem, mert egy van. ötösen vagyok.
Kösz, csak én meg egyesen. Nem tudom, hogy oldottad meg. Nem figyeltem. Nézd a cápát! Ugye? Na, addig én ezt folytatom. Amúgy nem rossz kis modpak, csak szopatós ez a hammerös része például. Meg az is, hogy 1434 blokkra vagyunk, és azt mondja, hogy unlock things by finding islands. Baszottul nem tudunk oda menni egyetlen egy kibaszott islandhez sem. Nincsen wiki, nincsen semmi egyéb tudsz, mivel tudnánk esetleg tájékozódni. De ja, jó is mondtak, ami nekem tetszik. Szeretem, mikor Laci rage-el. Kicsit így okosnak érzem magam olyankor. Találtál Wikit esetleg, akkor szívesen hallom, hogy merre, hogy úgy. És azt mondom, hogy még leteszek. Gyapjút! De mindig stagnálunk, Geci! Supporttal állokkoltál valami craftingot, haló? Vagy ki? Tessék. Supporttal állokkoltál valami craftingot? Support. Pillárral. Nem tudom. Nem Most néztem. Tobian azt minden dolgot lekartadunk be, az ami van. Ja, kb. Mindent lekartadunk. Ilyet nem akartam, hogy storage stack, meg ilyesmi. Meg sturdy fishing rod. Ezeket nem kaphatok csak. Egy kicsit gyártsál már vizet, Laci. Most ittam meg. De hogy csinálj vizet. A lehető legtöbbet. Mert én most annyira el vagyok a craftolással, hogy nem foglalkoztam vele. De geci, de leraktam 2 kibaszott platformot és dispannolt a faszomba. Jó kis játék, baszott, jó koncepció, hogy így Minecraftban sem rakod. Még van mint csiszolni. Mindegyik Azt alá... mondják, hogy az 1.0 nem sokára jön.
azon kiírva azért. Én azt megvárnám, mielőtt még rendesen csinálnék vele valamit. Mert ez így most nagyon sokat nem lehet vele haladni. Bazd meg. Most azért, mert ott nincsen pillár. Ez olyan. Au, au. Viszont az menő, hogy besötétedik a képen, de azt nem tudom, hogy csinálták, de az baszott jól néz ki. Teszek oda is pillárt, hát leszarom. Hol van most meg az egy platform, amit nem tudtam lerakni? Itt van. Nem az. Nem az. Szia! Szap, szap. Hello! Laci lányt lát a chaten, azt már egyből. Hello! Legyek paraszt és ne köszönjék le, köcsög. Igen, bazd meg. Nem, amúgy nem. Nem mindenki olyan Most meg fasz. nem találom azt az egy platformot, bazd meg, amit... Ki? Mi van, miért lenne meg a vandodánk? Nekem megvan a versém, igen. Mi a fasz? De való? Nem tudom, Oké. megvan-e még. Ezt tőle kell. Laci, megvan még a A te verseny? mandulád? Ja, hát szí. Még. Szí. Ó, bazd meg. Most mi nincs Sós víztől, vagy mi? Nail. Elhagytam a... Ja nem, néleket nem vettem ki. Ki? Vagy nálam van. Add már ide. Nálam egy darab van. Hova tűnt ez a sok nail? Elkraftoltam mindet. Szia. Nincs a mandulám, mert megettem. És finom volt. Nincs már, megettem. Pró megettem a manduláját. Amúgy gyors a sótlan volt. Hell nem bro. Hát nyilván ugrok cápali mellé, amúgy. Én is ezen gondolkodok erősen. Na, akkor craft... Ja, itt van egynél. Hát ez király. Azt mit fogunk most itt csinálni amúgy? Én most bázis... Lekaptuk a receiver. Én most bázisra építek jelen pillanatban, nem tudom, látod-e? Nem látom. Akkor nyisd ki a szemed! Hé! Azt hittem rátisztelt geci a rádióállomásra. Belém építettem. De... Aha, ez így érdekes amúgy. De király, most megint nem tudom ezt a szart kiszedni. Még beta preview-ban van a já... Úristen, már hogy mit csináltál? Csináltál már, geci. Úristen! Mit csinálsz? Megint beesett a vízbe. Megint van egy falunk, Laci. Geci!
Ah! Ah! Hegy lenne, bazd meg. 2. De Keng. Kész a plafon. De ott a fal. Ezt tegyük bele item frame-be, hogy itt akarsz, geci. Aha. Édes Istenem. Olyan jó ez a játék. De várjál, Laci, Én hogyha úgy nincs érzem, elég, hogy- akkor itt egy másik. Ugyanakkor is szerintem inkább hanyagoljuk ezt a játékot kicsit, bazd meg, mert egész felbaszott cápa. A Hát cápám. ez még nincsen kész. Mondtak, még nincsen kész. Crazy, bro. Ezeket vidd át arra a kis szigetre, amit oda építette. Minket ezeket a fákat. Nem, ezeket a falakat. Igen, azokat a falakat. Aha. Vidd át őket, állítsd ki. Yeah. Oh, You know the rules, and so too. Sorry. Szerintem ezzel a modpackkel még várni kell. Ja, esetlegesen lehetséges. De amúgy jó lenne a koncepció, meg jó a játékmenet, csak egyrészt nincsen hozzá ilyen tutoriál, hogy most például most Laci lerakta. Szedd le az eredetit. Hát, kinda, ja. Piracy is not good, szedd le az eredetit. Ja. Mi történt? Martin lemutatta a félbázist. Ki akartam szedni egy platformot, amit oda raktam le. De ez a játéknak nem tetszett ez az ötlet. És Bro, look at this dude. eltűnt 3 fal, amiből 2 most ott ki van állítva. És ja. Én vagyok Magyar Beti, bazd meg. Mai motolok. Ez mi a fasz? És ja. Kicsit Geci. skill issue. Hát köszike. Máté. Ez mi a fasz? Jézus, te vagy az? Ja, szóval... Basically itt járunk. Hát tényleg, hát de most mit csináljuk már? Nagyon el van. Hát el. Várj, emote az melyik gomb? Elbeti. De a R, hát én azt a shadert is reloadolok. Ja, de én kijöttem. Tudod, van olyan beállítás menü, hogy keybinds. Á, tudom, tényleg, basszus. Én ne szedem az eredeti ízét, raktot. Az meg az is rajta van valami. Micsoda? Milyen skin? Mi a baj a skinnemmel? Ne. Quack. Az a kocsa. Quack. Nigacsa. De van Mi a jobb, ha fasz, gondolod.
Amúgy. Nem a social-t kéne megnyitnom hozzá. Lehetek Béla is. Nagyon jó, ugye? Nagyon jó. Na jó, hát Laci, én azt mondom, hogy szerintem engedjük el ezt a témát. Hagyjuk egy kicsit a fejlesztőket dolgozni ezen, már ez az építkezéshez. Hát nem csak az építkezés, hanem a progression is. Hogy a faszomba jutok el bazd meg az izéhez, az új Islandhez? Nem játszok Spirit SMP-t. De lehet ezután egy chilles, nem tudom, Hypixel vagy valamire még visszajövünk, mert streamelni lenne kedvem, csak szar a modpack, basically. You know the rules, and so do I. Pretty sure. Ja, hát nem, továbbra sem. Én sosem SMP-ztem igazából így nagyon. Nyilván szeretem ezeket, mert amúgy jó a koncepció. Csak nem tudom, így nem sose adtak ki, hogy én nekem most kedvem legyen felmenni, és akkor mondjuk folyamatosan aktív legyek, stb. Ezért. Annyira azért nem Minecraft, nem gamerünk, hogy minden nap folyamatosan ezeket csináljuk. Ja, tehát Meg egy idő után meg is unja az ember, tehát persze, hát most azt se too tudtam weak volna. Minecraft Ha rész. tudnánk most építeni is ezt a szart, akkor se ilyen 4-5 órán keresztül itt lennénk, és akkor még bázist építenénk. Mert nincs meg hozzá az a... Tehát, hogy én nem vagyok ekkora gamer, hogy folyamatosan ezt... Igen, a stream is valami. Inkább a szórakoztatás része érdekel meg, mint az, hogy én ezt most masszívan, aktívan, folyamatosan játszak, és építsek, és stb. Nyilván szeretek, és ez is meg lenne most tök jó ötletem. Csak, hát most például ugye a játék nem akarja. Köszönjük szépen! Nem tudom, majd még utána kérdezek csoportba, lehet, hogy még elmegyünk repózni, nem tudom, ismered-e azt a játékot. És ja. Ezzel is játszottunk már nagyon sokszor, csak bazd meg. Csak így nagy csapatban mostanában nem. Aztán ja. Ilyen ez. De amúgy szeretjük csinálni, tehát nem arról van szó, csak most az iskola miatt nem tudtuk eddig. Most meg lenne kedvünk hozzá. Nem nagyon hallgattunk eddig zenés stream közben, nem tudtam, hogy mit játsszak le. Meg fogok pusztulni. Nem nagyon hallgattunk eddig zenét játék közben, mert folyton kaptuk a copyrightot. De ja, most találtam ezt a Spotify oldalt. Erre például a tegnapi streamre se kaptam copyrightot. Aztán most ezt játszom. De amúgy igen, jogos. Amikor csak úgy játszani szoktunk, akkor van, hogy hallgatok ilyen zenéket közben. És úgy tényleg vicces, amúgy. Meg amit majd még nyáron vissza akarok hozni, az a solo stream, amikor csak én vagyok. Arra kíváncsi vagyok, hogy milyen kapacitás lenne. Még mekkora nézettség. Mindjárt megnézem neked, hogy mennyien vagyunk a csoportban jelenleg.
Négyen jelenleg. Jelenleg négyen. Amúgy kifarmolok még egyszer 2 falat. Most már dögöljen meg a játék. Annyira azért nem. De, ja. Kifarmolok én még 2 falat, és rohadjak, mert megpróbálom még egyszer megépíteni. Mi kell a falhoz? Plank, nail, meg log. Nail. Miért van már megint csak ennyi plankünk? Basszam ki. Ez így van. Hát el szoktunk lenni igazából. Szórakoztató a maga módján. Nem tudtam planket a izélni. Víz alá. Igazából mi szeretünk ilyen nagy, hatalmas csapatokba játszani, hanem inkább így kevesebben, de akkor ismerjük egymást, és akkor el tudunk így poénkodni. Igazából basically ez a lényeg ennek az egésznek. Mit akartam? Planket. Ning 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 ning. Nézz fel YouTube-ra. Aztán tegnap te kérdezted. Ott vannak repós videók. Meg tudod nézni ezeket. Meg lehet most bekérdezni. Van a Game Pass. Okay. Laci? Ja. Dominikék most ráérnek? Dominik. Igazából inkább ő a lényeg, hogy szerinted, vagy mit tudsz róla. Ja, nie znaju. No nie megkérdezem. Kérdezd meg. Survival Raft. Ez pénzbe kerül. Hát, na ne. Már PC Game Pass-en van is új. Azért már Laci Dominikot ismeri így jobban. Azt mondta, hogy lőni fog, de... Az meg. De rájöttem, hogy van-e most. Mert Márkot bármelyikünk meg tudja kérdezni. De... Nem, már az a baj, hogy ha megkérdezés se válaszol. Ez meg a másik igazából. Rossz helyre laktam! Nem baj, úgy marad. Leszarom. De most kiszedem, fogadjunk, hogy megint szar lesz. Miért nem működik a shiftem? Hát nem működik a shiftem. Nyom meg. És működni fog. Nem shiftel a karakterem. Aha, a fal az megint szar. Na, Laci, még egy kiállítandó fal. De ezt dögöljek meg, akkor is lerakom. Most kifarmolok még egyet, miniszkreppünk van. Ó, van bőven. Ezzel baszakszok még egy kicsit. Jó, Máté, leszedek egy játékot. Meg valahogy átküldöm. Ja persze, csak ők a team, Ugyan. aztán legtöbbet velük szoktunk játszani, és ők vannak így a közeli haveri társaságban, aztán inkább velük szoktunk játszani. Na, itt a YouTube link egyébként. És mi a probléma? Chat. Most mi nincs? Bye bye! Oksa. Papa. Holnap is, ha lesz, nem tudom. Holnap szóbelizek, de nem tudom, hogy leszek. De szar lehet. Szót ki.
És hogy csak nem is jöhetsz el jövő évről. Igen. Hát én. Mit szólnál, ha az igazi raftal játszanánk, teszteljük mellett? Tesztelhetjük igazából. Mindjárt ezt most már lerakom. Most mi nincs? Basz meg nem. Geci, nem figyeltem. Geci, nem figyeltem. Basz meg. De beszartam. Kurva életbe. Kurva életbe beszartam. Geci, ha így látok egy pacikámat, akkor nagyon a izén. A rafton is puty, meghal a gecibe. Néztem, mi a fasz baja van a Warcraft-tal. Mert ezek is megvannak. Ja, már csak 5. Jó, leszarom. Nézzük az eredeti raftot, én azt mondom. Na most nekem tőled. Igazából... Technikai szünetek történnek. így van. Szí. Addig kirakom az egyes vodot. Meg minden. Meg szerintem nekiesek a másiknak is. Aztán megnézzük, hogy működik a sima raft. Ha nem, akkor szerintem repul. Hajod, az kiwi. Júj. Úgyhogy majd jövünk. Köszönjük annak, aki itt volt. Annak is, aki nem. Aztán... majd meet. Egy... nem tudom mikor. Kicsit később. Pa. Heidi.